Sziasztok, szép estét! Itt van a hétfői meditáció, ezt az utolsó bejelentkezésemnél mondtam. Azt tudjátok, hogy ma 10 milliószoros nap van. Úgyhogy a mai meditációnk az erre fog épülni, és arról szól, hogy picit elengedjük a terheket, és picit le tudjuk engedni azokat a blokkokat, és azokat a negatív érzéseket, és beidegződéseket, amik visszatartanak attól, hogy fel tudjuk venni az energiát. Előtte kitérnék azért egy pár dologra, amit így mostában nagyon sokszor visszatér, és nagyon-nagyon sok negatív energiát tudsz, és nagyon nagy tévhitek vannak vele szemben. Az első ilyen dolog az a pokol és a menny lesz, második pedig az ikerláng kapcsolatokkal szemben. Elmondanám az én kis tapasztalásaimat, és az én kis dolgaimat, ahogy én látom ezeket. Ugye mindenki azt mondja, hogy és az egyháznak van egy ilyenfajta beidegződés a számunkra, hogyha valaki nagyon egy hívő családból, vagy egy olyan családból származik, ahol kötelező volt hittalra járni, vagy bérmálkodni, vagy bármi. Ugye kiskorunk óta azt nevelünk belénk, hogy ha rossz leszel, pokolra kerülsz, ha jó leszel és meghunyászkodsz és mindent megtesz, amit az egyház mond, akkor pedig a mennyországba kerülsz. Én azt mondom, hogy nincs pokol. És ezzel a kijelentésemmel biztos sok ember azt mondja, hogy hogyha nincs pokol. Jó? Ugye van Isten soha nem akarná azt, hogy szenvedj. Ez a kiinduló pont. Legalapabb pont, hogyha valaki látta esetleg a Viskót, vagy olvasta a Viskó című könyvet, vagy látta filmben, ugye abban is benne van azokra a kérdésekre a válasz, amit állandóan felteszünk, hogy miért engedi ezt, miért nem lép közben, miért nem büntet, stb. Isten. Isten maga a szeretet. Isten az a fajta tiszta szeretet, amit tényleg akkor érzel, amikor az isteni forrás energiában létezel. És az Isten szeretet csak a szeretetben létezik. Ugye, amikor az egyház azt mondja, hogy van a haragvó Isten, a háborús Isten, a gonosz Isten, az öldöklő Isten, stb. Ilyen Isten nincs. Aki öldököl, aki gonosz, aki háborúzik, az az ember, az nem az Isten. Amikor azt mondom, hogy mennyi és pokol, akkor én erre azt szoktam mondani, hogy mindenki saját maga életében éli meg azt a poklot, amit saját magának teremt. És ha ebbe belegondolsz, akkor ez tényleg így van. Hogyha te a félelmet teremted meg magad köré, akkor félelem poklában élsz. Hogyha te a hazugságot teremted magad köré, akkor a hazugság poklában élsz. Hívjuk ezt karmának, hívjuk ezt visszacsatolásnak, de ez az a pokol, amiben létezned kell. Ha egész életedben becsaptál másokat, haragudtál másokra, mindenkit kihasználtál, mindenkit átvertél, akkor hidd el nekem, hogy az utolsó perc, amit úgy töltesz, hogy itt lesz a Földön, az utolsó perc az életed pokla lesz. Jó? Én azt mondom, hogy ez az a pokol, amit meg tudunk teremteni, a pokol az magában itt van a Földön. Nincs egy olyan hely, ahol lekerülsz, és az ördögök vasvilágba forgatnak téged a tűz fölött. Mindenki saját poklát tudja megteremteni, és a saját poklában fog élni. Ugye amikor valaki megszűnik vagy felírom, vagy befényképezem az oldalra, van egy nagyon-nagyon jó könyv. Szerintem antikváriumban meg lehet szerezni. Ez a Lelkünk útjai, első és második kötet. Aztán a második kötet az pont itt van, az elsőt azt olvasom. Ez így néz ki, ezt megmutatom nektek. Jó? És ez a Dr. Michael Newton írta ezt a könyvet. Ez a könyv, ez egy riportkönyv. Ez arról szól, hogy ez a Dr. Michael Newton az egy nagyon jó pszichoterapeuta, és ő mély hipnózisba visz különböző pácienseket, és mély hipnózis alapján megérik azt, hogy milyen volt az előző életbeli haláluk. És ezt nagyon élénken megélik, hogy amikor milyen volt, amikor a test meghalt, és akkor mi történt a lélekkel. Ez nagyon-nagyon jó könyv, és ha valaki tényleg érdekel a halál utáni élet. Jó, még egyszer megmutattam, ez a Lelkünk útja. Ha beírjátok a Google keresőbe, akkor szerintem még van egy pár példány. Ha valaki a kettes nem találja, akkor nekem 2 darab kettesem van. Véletlen 2-t rendeltem annól, úgyhogy egyet szívesen átadok, hogyha valakinek szüksége van rá. Mert nekem 2 van belőle. És ebben is leírja azt, hogy igenis létezik egy olyan fajta pokol, amikor a lélek elkezd tisztulni és kiszáll a testből. Van egy bizonyos köztes állapot, egy szürkületi zóna, amiben megtapasztalod azt, hogy mit tettél másoknak. De ezt a lélek érzi meg. Nincs az a pokol, hogy téged ott forgatnak. Van egy másik nagyon jó könyv, amit nektek ajánlom, ez a Dr. Abraham Alexander, ez a Mennyország létezik című könyv. És ebben is leírja azt, ugye, hogy ő egy nagyon híres amerikai agysebész volt, aki soha nem hitt a túlvilágban, és soha nem hitt abban, hogy létezik Isten. Felnyitotta a koponyát, élt, nem élt, meghalt, ennyi volt, amit tapasztalt.
És ő nagyon beteg lett, és olyan betegséget kapott el agysebészként, hogy az agyát megtámadta egyfajta vírus, és leállt az agykérge, vagyis agyhalott lett, így nem volt agyi tevékenység, és 9 napig a túlvilágon volt, 9 napig volt a Mennyországban, és ahogy visszajött, rögtön elkezdte írni ezt a könyvet, és rögtön megtapasztalta azt, hogy igenis van túlvilág, igenis van Mennyország. Ez a Mennyország létezik, dr. Abraham Alexander, és ő is leírja, hogy ő tapasztalta ezt a köztes állapotot is, ami azt jelenti, hogy van egy ilyen köztes állapot, egy ilyen szürke, ragacsos, úgy írja, mintha ilyen sáros köztes világ lenne, ahol megtapasztalod azt, hogy mit okottál másoknak. Jó? Én ezt mondom, hogy ez a földi pokol, amit meg tudunk magunknak teremteni, és ez a fajta köztes állapot, ahol meg kell tapasztalnunk azt a fajta energiát, azt a karmikus energiát, amit magunknak bevonzunk. Ugye a Mennyország az meg egy teljesen olyan állapot, ahol létezni tudunk, hogy a lélek megtapasztalja azt, hogy milyen, amikor teljesen le van tisztulva az egótól, le van tisztulva mindentől, és itt tapasztaljuk meg, hogy milyen az isteni szeretet és az isteni fényben létezni. Velem nagyon sok mindent történt életem során, nekem egy pár éve, miután megkaptam a vesémet, akkor még nem csináltam magamnak így ezt az immunrendszert energiából, és én olyan gyógyszereket szedek, ami lebutítja teljesen az immunrendszert, ilyen születési csecsemő szintre. És én akkor kaptam egy olyan vastagbeli gyulladást, hogy nagyon-nagyon durván leromlott az állapotom, és nem tudtam se meditálni, semmit sem, nem tudtam belépni a forrásba, a folyamatos fájdalom miatt. És akkor a párom bejött hozzám a kórházba, bedugta a fülembe a fülhallgatót, és azt mondta, na most meditálunk, kész, vége. És abban a pillanatban így kiszálltam a testemből. És én úgy láttam ezt az egész dolgot, ahova elvittek engem, hogy úgy képzeljétek el, mint hogy egy sötét szobából néznél egy olyan fény felé, ahol ilyen oszlopok vannak, ilyen boltíves oszlopok, és a fény nem jön be a sötétbe, viszont én kiláttam teljesen jól. És olyan volt ez a tapasztalás, hogy ezt mai napig emlékszem rá, hogy láttam egy gyönyörű kék óceánt, láttam rajta egy szigetet, a szigeten fehér házak voltak, és nem láttam se embereket, sem rokonaimat, senkit, viszont a sziget közepén láttam egy aranytrónt. És abban a pillanatban éreztem, hogy ez az Isten trónja, éreztem az isteni jelenlétet, az isteni szeretetet, és éreztem azt a fajta tapasztalást, amit soha nem is tudok leírni. Éreztem, hogy ez az a világ, ahova kerülünk, és ez az a hely, ahonnan jövünk, és ahol mindenki találkozik mindenkivel, és ott van az igazi isteni jelenlét, az isteni szeretet. És akkor nekem ez akkora tapasztalás volt, és olyan erőt adott, hogy egy hét múlva teljesen jól voltam, és kijöttem a kórházból. Úgyhogy én azt mondom, hogy ez az a világ, ahol tényleg a Mennyország van, és a Mennyország létezik, és tényleg ajánlom ezeket a könyveket, hogy ezeket tényleg nézzétek meg. Jó, ez egy ilyen kis, pont ma volt egy ilyen kérdés a mennyről és a pokolról, és azért tekeredtem ki egy kicsit ide. A másik pedig az, hogy ami egy kicsit ilyen érzékenyebb, az ikerláng kapcsolat. Én nem nagyon szeretem ezt az ikerláng kapcsolatot, mert nagyon-nagyon sok hölgyet kezelek, akik a bántalmazó férfi kapcsolatot az életükbe azzal magyarázzák, hogy ő az ikerlángom. Jó? Ez egy olyan fajta ego csapda, amiben nagyon-nagyon gyakran beleesünk. Ugye tisztázzuk is, hogy az ikerlángnak az ikerláng, az a fogalom, amikor egy lélek ketté válik, lélek megduplázódik, és mind a két lélektár ugye egy. Az ikerlángok, az ikerpárok. Viszont ez nem mindig beteljesült érzés, nem mindig beteljesült szerelem, és ami a legfontosabb, nem arról szól, hogy neked szenvedned kell ahhoz, hogy az ikerlángot fejlődjön. Ez egy nagyon-nagyon nagy tévhit, főleg a hölgyek körében, és ez mostanában az elmúlt pár évben nagyon-nagyon divatos lett az ikerláng kapcsolatot keresni, az ikerláng szerelmet keresni. Pont most beszélek egy hölgyel a napokban, és ez neki is szól egy picit, hogy ő is lássa, hogy ez mi van, és nem mondok nevet, de tudja, hogy kiről van szó. Ha van egy bántalmazó kapcsolatod, van egy férfi, aki megcsal, aki hazudik, aki nem szeret, és te mégis azt mondod, hogy de lehet szeret, de lehet, hogy ő az igazi, vagy lehet, hogy meg fog változni, hiszen valaki azt mondta, vagy valahol azt olvastam, hogy ő lehet az ikerlángom, ezért lehet, hogy nekem még kitartóbbnak kell lennem, még oda kell tartanom a másik orcámat is, oda kell adnom magam a női energiámat is, hogy még ő változzon. Jó? Az a lényeg, hogy ugye Vikivel mi ikerlángok vagyunk a párommal, de mi rengeteg életet leéltünk úgy, hogy bántottuk egymást. Ebben az életben is nekünk régen úgy indult a kapcsolatunk, hogy nem voltunk jóban. Megvolt annak az ideje és annak a módja, hogy mi most ebben az életben beteljesülhettünk. De hogyha nem ebben az életben, majd következőben, nem akkor következőben.
Nagyon fontos az, hogy bármilyen, most tényleg nektek mondom lányok, hogy bármilyen olyan kapcsolatotok van a férfiakkal, ami azt kéri, hogy te leadd a nőiességedet, leadd a női energiádat, leadd a rezgés szintedet, akkor az nem magyarázatok meg ikerláng kapcsolatot, nem magyarázatok meg sehogy, mert egyfajta női energiát csak te tudsz odaadni. Jó? Én azt úgy szoktam hívni, hogy ilyenkor a nők hajlamosak megerőszakolni saját magukat. És ez most egy erős kifejezés, hogy megerőszakolod saját magad, de abban a pillanatban, hogy te ebből sérülsz, és te energiádat csak adod, és nem kapod vissza, és közben ő fejlődik által, és jól érzi magát az energiát által, és nem tölt vissza, akkor először lelkileg fog sérülni, utána pedig testileg fog sérülni. És az ilyenfajta sérülések olyan nyomot tudnak hagyni, mint egy nemi erőszak. Mert minden egyes lelked minden egyes pontja érzi, hogy ez nem az a kapcsolat, amitől te boldogságban lehetsz, amitől harmóniában lehetsz. Jó? Én ezért nem szeretem, amikor azt mondják, hogy ikerláng, lehet, hogy ő az ikerlánga, lehet, hogy az a lélektársam, mert ez egy olyan fajta energia lehet, ami neked nem lesz most jó. Olyan fajta energia lett, amiben leragadsz, és csak adsz, erőszakolod magad, és abba kerülsz ki, hogy nem szereted saját magad. Lerakod magad egy szintre, leadod a rezgés szintedet, és azt sugárzod ki az univerzum felé, hogy én csak ennyit érek. Az univerzum, hogy ez egy intelligens energia. Nagyon jól tudja, hogy amit te megkérsz, azt fogod kapni. És ha te azt mondod az univerzumnak, hogy én csak ennyit érek, és én ilyen férfiakhoz vagyok való, mint ez, aki becsap, aki megcsal, aki kihasznál, aki haragos, aki dühös, aki levezeti rajtam az energiát, akkor az életedbe, amíg el nem fogadod ezt a tükröt, hogy ezt elenged, ilyen férfiak fognak jönni. Ezért van az, hogy oda lyukadunk egy pár év múlva, hogy minden férfi disznó. És amikor megvan az az egócsapdád, akkor olyan férfi fog jönni az életedbe, aki disznó. És amíg el nem engeded a minden férfi disznó tükröt, addig disznó fognak jönni az életedbe. Úgyhogy én azt mondom, hogy mindenkinek azt kívánom, hogy találja meg a lélektársát, viszont az igazi szeretet, az igazi kapcsolat és az igazi szerelem, az a tiszta érzés, amikor azt érzed, hogy a másik is ugyanúgy emeli a rezgés szintedet, ugyanúgy melletted van, az nem kíván áldozatot. És ez egy nagyon fontos momentum. Semmi olyan energia nem létezik, ami a szeretetből fogad, és azt mondja, hogy áldozatot követelek. Kompromisszum lehet egy kapcsolatban, de áldozatot nem kell adnunk. Jó? Főleg nektek lányok, de a férfi társaim nagyon-nagyon szeretnek áldozatot kapni, és semmit nem adni. Tudom, nekem is erről le kellett tanulni tisztuljak, tudom, hogy miről beszélek, és szerintem nálam jobban senki nem ismeri a férfiakat, de igenis a férfiak szeretnek áldozatot kapni. Nagyon szeretik magukat felvinni abba a fajta energiába, abba a fajta szintre, hogy az alfa hím vagyok, és nekem áldozat kell, nekem az kell, hogy megkapjam, hogy mindent a lábaim elé tegyél, és ne érdekeljen semmi, és csak áldozat, mert te nő vagy, és lerak. Jó? Legyetek erősek, tényleg legyetek a forrás energiában, meditáljatok, fejlesztétek, emeljétek a rezgésszinteteket, és mert ha valaki tényleg akar titeket, akkor ide fog emelkedni. Jó? Nem neked kell lesüllyedned hozzá, nem emelt fel az ő rezgés szintjét is. De ez csak akkor fog menni, ha te elengeded azt a szerepet, hogy áldozat legyél. Jó? Úgyhogy nem kell mindenállon az ikerlángot keresni, nem kell mindenállon a lélektársat keresni, és főleg egy bántalmazó, kihasználó kapcsolatban ne lássátok bele az ikerlángot, ne lássátok bele a lélektársat, mert csak nagyon-nagyon mélyre fogjátok sodorni saját magatokat, és annak már nagyon-nagyon nehéz lesz kijutni. És az lesz az, hogy eltelik 4, 5, 6, 7, 8 év az életedből, és egyedül vagy, és magányos vagy, és csak olyan férfi jön szembe veled, aki kihasznál, aki becsap, aki átved. Jó? Ha ebbe bármi segítség kell, akkor szóljatok. Külön fogok csinálni, és majd egy ilyen párbevonzó meditációt, az már megvan bennem, hogy is kell bevonzani azt a társat, és hogy kell megcsinálnunk azt, hogy minden rendben legyen. De viszont mivel most 10 milliószoros nap van, ezért ma elengedés meditáció lesz. Úgyhogy ez jött el nekem, hogy ma tényleg engedjük el a félelmeinket, a fájdalmainkat, a blokkjainkat, engedjük el a múltban való létezést, engedjük el a jövőtől való félelmet, hiszen minden most történik. Most történik a múlt is, a jövő is, hiszen ha a múlttól félsz és a jövőtől rettegsz, azt most érzed. Nem érezted, nem érezni fogod, hanem az most hat rád. Úgyhogy minden most történik, az idő is csak illúzió,
Így szerintem csapjunk is bele akkor a meditációba, mert megint átmentem prédikátorba, és akkor elengedés meditáció. Helyezkedj el kényelmesen, és figyeld a légzésedet. Figyeld meg, hogy lélegzik a tested. Ahogy az éltető oxigén, a levegő eljut a szervezetedbe. Figyeld meg, hogy milyen csodálatos dolog, hogy ami a legjobban kell az élethez, ilyen könnyen és ilyen akaratmentesen eljut hozzád. És nem kell azon gondolkodni, hogy lélegzem, csak megtörténik. Tudatosíts magadban, hogy minden pozitív energia, minden energia a gyógyulásodhoz, a változáshoz, az elengedéshez kell. Ugyanilyen könnyen és ilyen akaratmentesen eljut hozzád. Már nem számít, mi volt 5 perc, mi lesz egy óra múlva. Csak a most van. Csak vagy, csak létezel. Isten lélegzik benned. A szeretet lélegzik benned. Áldást lélegzel be, és szeretetet lélegzel ki. Egy vagy a forrással, egy vagy az univerzummal. És arra kérlek, hogy képzeld el, hogy a gyökércsakrádon keresztül lélegzel, ami a legalsó csakránk, ez a legközelebb a földanyához. Minden egyes lélegzettel gyökércsakrán keresztül magadba szívod a földanya Gáia energiáját. És minden kilégzéssel távozik minden olyan energia, amire nincs szükséged. Érzed, hogy az összes csakrát töltődik az energiával, és a korona csakrádnál is elkezd piseregni az energia. Csak vagy, csak létezel. És arra kérlek, hogy képzeld el, hogy az alsó csakrádon lélegzel, most a korona csakrád is megnyílik, és ott az égi atya fény áramlik be a testedbe. Minden belégzésre egyre mélyebbre és mélyebbre szívod magadba a földi anya és az égi atya energiáját. Földanya energiája, smaragdzöld színű energia. Az égi atyái pedig fehér fény.
Ez a két energia találkozik a szívcsakrádnál, és egy ragyogó fehér és maragzöld színű labdát, fénygömböt formál a szívcsakrád körül. És ez a gömb lassan elkezd tágulni minden egyes légzésedre. Lassan körbevesz téged teljesen. Majd eléri a szobát falait, ahol ülsz. Körbeveszi a házat. És ahogy ez a fénygömbben levő két energia pulzál, forog, megtisztít téged is, a környezetedet, a házat. Egy védelmet és energiafalat alkotva. Így most teljesen tiszta és védett térben létezel. És arra kérlek, hogy képzeld el, hogy egy mezőn állsz. Körülötted erdő, nappal van. Csodálatosan süt a nap, ragyogó kék az ég. Nyugodt és szeretetteljes minden. Csodálkozva látod, hogy veled szemben a mező közepéről egy széles falépcső megy az ég felé. A lépcső aljánál egy angyal néz téged mosolyogva. Egyszer aranyszínű, most maragzöld, majd kék lesz a fénye. Ez egy atlantiszi kristályangyal, és azért jött, hogy segítse az elengedésedet, és hogy végig kísérjen az úton, amin most végigmentek együtt. Érzed a belőle áradó szeretetet, a védelmező energiát. Érzed, hogy biztonságban vagy, hogy szeretve vagy. Így, hogy kinyújtja feléd a kezét, megfogod a kezét, és elindultok felfelé a lépcsőn. Ahogy mentek felfelé, körbenézel, és látod magatok alatt a földet, a tájat, a hegyeket, az erdőt, ahol a tisztás van. Távolban az óceánt, városokat. Mennyire szép és mennyire csodálatos minden. Isten csodálatos és tiszta teremtése ott van a lábatok alatt. Elértek az első szintre. Az első szinten látsz egy kis asztalt, és az asztalon látsz egy aranyládát. Ki van nyitva a teteje, a láda üres. Az angyal rád néz, kinyújtja a kezét feléd, és a másik kezét ráhelyezi a szívcsakrádra.
Meghallod a lelkedben a hangját, hogy azt mondta. Add át a félelmeidet. Így most, ahogy kilélegzel, távozik belőled minden félelem, legyen az mostani, múltbeli, jövőtől való félelem. Származon a félelem bármelyik síkból, dimenzióból. Ezt most mind átadod az angyalnak. És hogy ránézel az angyal kezére, látod, a sötét, lila színű kristályok jelentek meg a kezében, amelyet mosolyogva beletesz a ládába, rácsukja a tetejét, magához el. Most mehetünk tovább, mondja, és elindultok tovább fel a lépcsőn. Ahogy sétáltok felfelé, már a felhők között vagytok. Nem látsz más, csak a felhőket, a csodálatos kék eget, felhők különböző formáit, alakját, színét. Érzed az angyal kezéből áradó nyugalom energiát, biztonság energiát és védelmet. Odaértek a második szintre. Az angyal kinyújtja újra a kezét. Másik kezét ráteszi a szívcsakrádra. És azt mondja, add át a fájdalmadat. Így most, amikor kilélegzel, átadod az angyalnak minden olyan fájdalmat, amit cipelsz, amit eltörsz, amit titkolsz, vagy amit meg sem mersz élni. Hagyd, hogy minden fájdalom kiürüljön belőled. Legyen ez a múlt fájdalma, a jövő fájdalma, előző életbeli fájdalom, vagy bármilyen fájdalom, amitől szabadulnod kell, amire nincs szükséged. Ahogy lenézel az angyal kezére, látod, hogy mély vörös színű kristályok jelentek be, meg a kezében. És ezeket a kristályokat most berakja a második szinten lévő ládikába, rácsukja a tetejét, magához ölel. Mehetünk tovább. És lassan elindultok kézenfogva felfelé a lépcsőn. Vagy körbenézel, a sötét űrt látod, és a milliárdnyi csillagot ragyogni. Nem érzel semmi más, csak a szeretetet és a nyugalom érzését. Minden más megszűnt, minden más értékét vesztette. Csak a szeretet, tiszta atyai szeretet és a nyugalom, a béke van jelen. Elértek a harmadik szintre, ahol szintén van egy ládika. Az angyal rád néz,
Kinyújtja a kezét, másik kezét ráteszi a szívcsakrádra, és érzed, hogy megszólal benned. Add át a blokkjaidat, a nehézségeidet, mindent, ami gátol, és mindent, ami visszatart. Legyen az múltbeli, jövőbeli, vagy a jelenlegi blokkod, gátad. Így most minden kilégzéssel átadod az angyalnak ezeket a blokkokat, nehézségeket, és hagyod, hogy távozzon. Majd ahogy lenézel az angyal kezébe, látod, hogy sötét-kék kristályok jelentek meg, amelyeket most betesz a ládába, ráteszi a tetejét, megölel, és hallod, hogy megszólal a lelkedben. Innen egyedül mész tovább. Elindulsz fölfele lépcsőn, nincs félelmed, nincs nehézséged, nincs fájdalmad. Csak a nyugalom és a szeretet létezik. Majd felfelé haladsz és körbenézel, látod, hogy mindent átszív a fehér fény. A tiszta szeretet és a harmónia. Előtted nem messze a lépcső véget ér. Odaérsz a végére, kitárod a kezeidet, és most mondd utána magadban, amit mondok. Elfogadom a bőséget, pozitív változást az életemben, az életem minden szintjén, minden dimenziójában. Elfogadom a tiszta szeretetet a testemben, az életemben. Elfogadom a jó változást, álmaim megvalósulását, és hogy minden a javamat szolgálja. Megtörtént, megtörtént, megtörtént. Hála, hála, hála. Köszönöm, köszönöm, köszönöm. Most 5-től számolok visszafelé, és ahogy az egyhez érek, visszatérsz a mostani testedbe, mostani síkba, mostani dimenzióba. Te magaddal hozol minden energiát, amit kaptál. 5, 4, 3, 2, és az 1. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Esetleg valakinek van ahhoz valami kérdés, amit a meditáció előtt mondtam, bármi, amiről beszéltem, akkor nyugodtan most tegye fel. Nincs, akkor most maradjunk ebbe az energiában, amit érzünk, amit kaptunk.
Legyen áldott szép napotok, estétek, és találkozunk majd nem sokára. Sziasztok!